szegény lábos! Maga a nagyszakállú is meglátogatta a diákokat csütörtökön délelőtt az Eötvös József főiskola aulájában. Az intézmény nyílt napján az egyes szakokat, szakirányokat részletesen bemutató előadások mellett a már itt tanuló hallgatók is készültek az ide látogatóknak, hiszen egy esetleges későbbi döntésben a tapasztalatcsere, az élménybeszámolók is szerepet játszhatnak. Rengeteg sport lehetőségünk van, és nagyon sokat mozgunk, és nagyon sok hallgatói rendezvény van, ahol együtt vagyunk, és bulizzunk, és jól érezzük magunkat. A résztvevőket dr. Szilágyiné, dr. Szingeri Bolya is köszöntötte. A főiskola rektora elmondta, az ide jelentkezők tanító, óvodapedagógus, csecsemő és kisgyermeknevelő, gazdálkodás és menedzsment szakokra, valamint külön nemzetiségi képzésekre is jelentkezhetnek hozzájuk. A mai nyílt napra is hasonlóan készülünk, mint a többire, de általában a decemberi és januári a legnépszerűbb, hiszen itt kezdenek el igazán gondolkodni a végzős diákok, hogy hova menjenek tovább. Hát amit láthatjuk, elég szép számban gyűlnek a diákok, úgyhogy reméljük, megfelelő benyomást keltünk, és felkeltjük az érdeklődésüket mind a pedagógus képzés területen, mind a gazdálkodási területen. Bár az intézmény már novemberben is szervezett nyílt napot, ez alkalommal is hosszú sorok kígyóztak a regisztrációs asztaloknál. Volt, aki Pécsről utazott egészen Bajáig. Német nemzetiségi óvodapedagógusnak szeretnék jönni, és hát igazából nagyon tetszik nekem a képzés, és nagyon vonz maga Baja is, meg a főiskolán itt minden, amit eddig tudok róla. A vaszi szél víze teraszt. Az előadások után a leendő hallgatók kipróbálhatták magukat, hogyan teljesítenének a gyakorlati alkalmassági vizsgán, majd körbevezették őket az épületben. Az érettségi előtt álló diákoknak február 15-ig van idejük eldönteni, merre tovább. Ekkor kell ugyanis benyújtaniuk jelentkezésüket a felsőoktatási intézményekbe. A felvételi és a jelentkezés részleteiről az érdeklődők bővebb tájékoztatást a főiskola honlapján és a felvi.hu weboldalon olvashatnak.